újabb utalás a 9.11-re. Úgy gondolom, hogy a Beyond the Mind's Eye című klipet azt mindenki ismeri Ian Hammertől. Érdekessége ennek a klipnek, hogy 1990-ben készült, és nagyon nagy sikert aratott, és rengeteg rejtett információt és üzenetet tartalmaz, és ezek között pedig utal a 2001. szeptember 11-én elkövetett merényletre is. Érdekesség, hogy a Miramar cég finanszírozta ezt a projektet, amit Ian Hammer elkészített a számukra, és a Miramar Projects az pedig kapcsolatban állt a Miramax stúdióval, ami viszont jelenleg a Walt Disney felhatósága alá tartozik. Az ikertornyok összedőlése előtt láthatunk egy pár perces jelenetet, amely egyértelmű utalás az egyiptomi misztériumokra és rituálékra, illetve az ikertornyok összedőlése után pedig láthatunk pár perces képsorozatot, amely egyértelműen utal a szabad kőműves befolyásra. A 34. perc 54. másodpercnél van egy érdekes utalás, a társas játékon ugyanis ott a QR kód, amely egyértelműen szintén egy újabb bizonyíték, azt tekintve, hogy a háttérhatalom az évtizedekkel, sőt, évszázadokkal előre tervez. Az utolsó képkocka szintén érdekes, 40. percnél, ugyanis a megjelenő fény és csillagszimbólum pedig visszautal Luciferre. Rengeteg utalást találunk például a virtuális és az online társkeresőkre, social media és chat programok bevezetésére, amelyek ugyebár a 90-es években még nem is léteztek. De szintén láthatunk egy jelenetet a nem létező holdra szállásról, ahol egy pár képsorozatban szintén megmutatják nekünk, hogy konkrétan az a jelenet, amelyet bemutattak a televízióban holdra szállás küldetés teljesítésképpen, az valójában a Földön található. A mesterséges intelligenciára is rengeteg utalást láthatunk, például a megfigyelőrendszer kiépítése és a chip tervezés 14 perc 22 másodpercnél kezdődik, de ugyanide tartozik a diktatúra és a totális megfigyelés, illetve az elmeprogramozás bevezetése és a rendszer megdöntése is. Ezt a körülbelül egy órás videóklipet mindenkinek érdemes megnézni, és figyelni a rejtett üzenetekre és a szimbólumokra is.